Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy nagy tudású mester, aki úgy döntött, hogy a városból vidékre fog utazni pihenni. És ahogy híre ment ennek a dolognak, a földművesek a környéken versengeni kezdtek azért a kegyért, hogy ők láthassák vendégül otthonukban. A mester pedig nem válogatott az ajánlatok közül, hanem elfogadta az első földműves meghívását, és úgy döntött, hogy hozzá fog költözni 2 hétre. Amikor letelt a 2 hét, és eljött a búcsú ideje, a mester kifejezte elégedettségét, szépen megköszönte a földművesnek a lehetőséget, és amikor a földműves a következő évre is meghívta, a mester megígérte, hogy jövőre is eljön. Búcsúzóul egy zsák gabonát adott neki, és azt mondta, hogy ezek nagyon különleges magok, ezért ne a többi közé ültesse el őket, hanem egy elkerített parcellára, és azt kérte tőle, hogy különös gonddal ápolja őket. A földműves megfogadta a tanácsot, és egy külön parcellára vetette a mestertől kapott varázsmagokat. Egy év múlva, amikor a híres mester ismét pihenni jött hozzá, nagy örömmel újságolta neki, hogy az összes földjén nagyon jó volt a termés abban az évben, de azon a parcellán, ahova azokat a magokat ültette, amit tőle kapott, 10-szer se termett a szokásosnak. A mester örömmel hallgatta a földművest, és amikor ismét eltelt 2 hét, és ismét búcsúzkodni kezdett, akkor megint egy zsák gabonát adott neki ajándékba, és ugyanazt mondta pont, mint egy évvel ezelőtt. A földműves megígérte, hogy most is úgy fog tenni, ahogy a mester meghagyta, és ismét meghívta, hogy legközelebb is legyen a vendége. Ez így ment legalább 10 évig. A mester minden évben eljött, eltöltött a vendégszerető földművesnél 2 hetet, majd amikor elment, búcsúzóul adott neki egy zsák varázsmagot. A földműves ennek a nagy hozamnak hála meggazdagodott, és egyre bőkezűbben tudta vendégül látni a mestert. Gazdagsága és a terményei messze földön híressé tették őt olyannyira, hogy nem csak a környékbeliek, hanem még távolabbról is hozzájöttek vetőmagért. Ebben a bizonyos 10. évben, a 10. találkozásuk után a földműves ismét kapott egy zsák varázsmagot, de ebben a pillanatban már nem bírta tovább, és így szólt. Kedves mester, kérlek, engedj meg nekem egy kérdést. A mester mosolyogva bólintott, mire a földműves így szólt. Mester, 10. esztendeje jössz, és áldod meg a jelenléteddel házamat és annak népét. Nagy kegy nekünk a jelenléted a sorstól. Nem beszélve a felbecsülhetetlen ajándékról, amit minden évben kapunk tőled, és amitől gazdagság lett a jutalmunk. De áruld el, kérlek, mester, honnét szerzed ezeket a csodálatos varázsmagokat? A mester így válaszolt. Tudod, pihenni jövök ide hozzád minden évben 2 hetet. Nekem a legjobb pihenés az, hogy sétálhatok a természetben. A sétáim során gyakran jártam a gabonaföldjeiden, és szemléltem a termést. Mikor egy különlegesen szép kalászt találtam, leszettem annak a magjait, és egy zsákban gyűjtöttem neked össze. Ezek a magvak nem varázsmagok, hanem a te földed és munkád eredménye. Én csak kiválogattam belőle a legszebbeket, és aztán odaadtam neked, hogy azzal tudj gazdálkodni. Sziasztok! Szirtesi Nagy Réka vagyok, trénerként, coachként, illetve megoldásfókuszú szakemberként dolgozom, és arra gondoltam, hogy ha valamilyen technikai ok miatt mégsem sikerült eljönnötök a workshopra, erre az SF24-es workshopra, akkor készítek egy felvételt, ami nem pont olyan lesz, mint hogyha személyesen, illetve hát az online térben találkoztunk volna, és tudtunk volna kapcsolódni, beszélgetni és kérdezni egymástól, de bízom benne, hogy mégis lesznek benne hasznos gondolatok, és bízom benne, hogy így megnézve felvételről is lesz benne olyan, amiért azt mondjátok, hogy megérte eltölteni ezt a pár percet. És még annyit szeretnék elmondani, hogy ez a Varázsmagok című mese, ezt én Boldizsár Ildikó elbeszélésében hallottam, és számomra ez jelképezi a megoldásfókuszú történetet, hiszen pont arról szól, amiről azt gondolom, hogy szakemberként, megoldásfókuszú szakemberként mi is tesszük egyénekkel, csoportokkal, felnőttekkel, gyerekekkel, hogy megpróbáljuk megtalálni azokat az erőforrásokat, ami egy adott egyénnek vagy egy adott csoportnak
az úgynevezett legszebb gabonaszemek, amiket érdemes egy külön parcellára elültetni, amikkel utána nagyon-nagyon jól lehet gazdálkodni. Ezért gondoltam, hogy ezzel a történettel nyitom meg ezt a workshopot, és bátorítalak arra, hogy amikor olyan helyzetben vagytok, akkor ti is vigyétek, és mondjátok el ezt a mesét, ezt a történetet azoknak, akikkel találkoztok. Készültem egy kis prezentációval, és arra gondoltam, hogy valahogy úgy fogom felépíteni, hogy miután elmondom nektek a varázsmagok történetét, akkor itt lett volna egy pici beszélgetés, ez most természetesen nem lesz, de mégis arra bátorítalak titeket, hogyha meghallgattátok a történetet, és van kedvetek egy picit reflektálni a hallottakra, akkor esetleg azt érdemes végig gondolni, hogy mit üzen nektek a mostani jelenlegi élethelyzetetekben ez a történet, és hogy hogyan tudnátok ezt felhasználni akár a saját működésetekben, akár abban, hogy másokat támogassatok. És ha egy pici időt tudtok arra szánni, hogy néhány kérdést föltegyetek önmagatoknak, akkor például kérdezheted azt magadtól, hogy milyen varázsmagokat kaptál eddig az életedben, amit másoktól kaptál, amit mások adtak át neked, és hogyan hasznosítottad ezeket. Vagy kérdezheted azt magadtól, hogy hogyan tudod felismerni a saját erőforrásaidat és a sikereidet, hogy mik azok a módszerek, amikkel ezeket te saját magadnak tudatosítani tudod. Hogyha hozzád érkezne egy mester, akkor ő vajon milyen varázsmagokat, metaforikus varázsmagokat nyújtaná át neked, mi lenne abban a bizonyos zsákban, és azt is megkérdezheted önmagadtól, hogy milyen szerepet játszik az önbizalom és az önismeret a személyes fejlődésedben, vagy akár ha coachként, pedagógusként, trénerként hallgatod ezt az előadást, akkor azt is végig gondolhatod, hogy hogyan tudsz te a mester szerepébe lépni, és hogyan tudsz te másokat támogatni abban, hogy ők felismerjék és felismerhessék a saját erőforrásaikat. Azt a címet adtam az előadásnak, hogy reziliens mesehősök és erőforrás gazdag segítők, alcímként pedig azt, hogy megoldásfókusz és népmesék találkozása, illetve azt vizsgáltam, hogy maguk a népmesék és a népmesékben megjelenő fejlesztési lehetőség, illetve a megoldásfókusz alapvetései hogyan kapcsolódnak, és amikor elkezdtem ezen gondolkodni, akkor azt vettem észre, hogy organikusan, nagyon szépen illeszkedik az, amit megoldásfókuszként gondolunk és használunk, azokhoz a gondolatokhoz, azokhoz a cselekvésekhez, azokhoz az élethelyzetekhez és megoldási vagy megküzdési stratégiákhoz, amit ezek a bizonyos mesehősök alkalmaznak az útjuk során. És abból szeretnék kiindulni, hogy a mesehősök igazi rezilienciáról tesznek tanúbizonyságot, és összeszedtem azt a néhány pontot, ami kifejezetten erősíti ezt a fajta reziliens szemléletet. Amikor rezilienciáról beszélünk, akkor a legtöbb esetben a védőfaktorok és a rizikófaktorok témaköre az, amiből kiindulunk. A reziliencia maga ebben a kontextusban azt jelenti, hogy rugalmas, ellenálló képesség, hogy történik valami, akármilyen esemény, legyen az egy normatív krízis, vagy legyen az egy nem várt valamilyen változás az életünkben. Ha reziliensek vagyunk, akkor erre rugalmasan tudunk reagálni, és ezt a rezilienciát a védőfaktorok támogatják, a rizikófaktorok pedig gyengíthetik. Ezért, ha szeretnénk a saját rezilienciánkat fejleszteni, akkor védőfaktorokat kell kiépíteni vagy megerősíteni, és a rizikófaktorokat kell csökkenteni, semlegesíteni vagy éppen megszüntetni. Mesehősök, amikor végigjárják az útjukat, és később fogok is mondani néhány példát történetekre, vagy hozok néhány olyan mesét, amit bár arra nem lesz idő, hogy itt az előadás alatt elmondjam, de utána lehet olvasni, vagy nagyon szívesen elküldöm, hogyha valaki szeretné, és ott meg lehet vizsgálni ezeket, amiket mondok. Minden esetre, amikor a mesehősökről van szó, akkor ők az útjuk során nagyon sok rizikófaktorral találkoznak, illetve eleve nagyon sok mesehős azért kell elinduljon, mert valamilyen rizikófaktor felerősödött vagy megjelent az ő életében, és azáltal tud ezekkel a rizikófaktorokkal megküzdeni, akár egy sárkány, egy boszorkány, vagy egy valamilyen próbatétel formájában. Tehát azért tud ezekkel megküzdeni, mert valamilyen védőfaktorra vagy erőforrásra tud építeni. Nagyon-nagyon fontos, hogy a mesehősök kifejezetten cselekvőek, tehát ők nagyon sok mindent csinálnak. Hogyha megnéztek egy klasszikus varázsmesét, és itt most elsősorban a varázsmesékre fogunk
fókuszálni, vagy amikor a hős útjáról beszélek, akkor igazából a varázsmesének a különböző fázisain haladunk majd végig. Minden esetre, hogyha megnéztek egy varázsmesét, erre is fogok példát mondani, és kihúzzátok belőle, vagy végignézitek azt, hogy hány ige van, rengeteg. Tehát a mesehősök, kifejezetten cselekvő szereplők folyamatosan csinálnak valamit. És a legtöbb történetben ezeknek a cselekvéseknek és igéknek van óriási jelentősége, ugyanis amikor ügyfelekkel dolgozunk, akkor ezek az igék adhatnak megküzdési stratégiát, vagy lehetséges forgatókönyvet a kliensek kezébe. Nagyon sokszor a mesékben 3 próbálkozás van, az jellemző a hősökre, hogy amikor ők egy vágyott jövő irányába elindulnak, akkor elsőre nem mindig sikerül, sőt néha megjelennek azok a bizonyos álhősök a történetben, ami egy szükségszerű mozzanat ezekben a sztorikban, vagy ezekben a narratívákban, és az nekünk egy nagyon jó hír, hogy lehet 3-szor próbálkozni. A kivételek szempontjából is vizsgáltam egyébként a történeteket és a narratívákat, és az nagyon-nagyon fontos, hogy a 3 próbálkozásnál, ha az első 2-ben elbukunk, a harmadiknál észre kell venni valamit, hogy nagyon sok esetben amiatt sikerül a harmadik, mert valamit másképp csinálunk. Valami, amit nem működik, azt hátrahagyunk, és helyette valami olyat kezdünk el művelni, megint a cselekvéseknek van szerepe, szóval valami olyan irányba mozdulunk el, amit korábban nem csináltunk, és a harmadik próbálkozás általában ezért lesz sikeres. Ami még nagyon izgalmas, hogy ezeknek a bizonyos reziliens mesehősöknek az útja egy kész stratégia, egy megküzdési stratégia, egy forgatókönyv valamire, és minden történet, vagy legalábbis a legtöbb varázsmese azzal indul, hogy felborul a rend, hogy felborul az egyensúly, és a hősünk azért indul el, hogy ezt a bizonyos egyensúlyt, ami az ő vágyott jövője, visszaállítsa, vagy hogy egy új rendet tudjon létrehozni a birodalomban, vagy abban a világban, ahonnan ő elindul, és az az út, amin ő végig megy, az egy cselekvési stratégia valamire. Amikor mesékkel dolgozunk, akkor nagyon fontos, hogy 3 különböző szinten lehet értelmezni a mese történéseit vagy cselekvéseit. Van egy úgynevezett fizikai szint, ez az első szint, ez azt jelenti, hogy a királyfi az királyfi, a sárkány pedig sárkány, a királyfi elindul, hogy visszaszerezze mondjuk az elrabolt királylányt a sárkánytól, és megvan, hogy hogyan lehet a sárkányt legyőzni. A második szint az egy úgynevezett lelki vagy pszichológiai, pszichikai szint. Itt Isten igazából már a sárkány az nem feltétlenül egy fizikai lény, hiszen nem a fizikai síkon vagyunk, hanem valami olyan belső én részünk, amit le kell győzni ahhoz, hogy a királylányt egy másik én részünket ki tudjuk szabadítani, vagy újra működésbe tudjon lépni. És a harmadik szint pedig egy szellemi vagy spirituális szint, ami megint egy másik értelmezése a történetnek. És a hős útja egy stratégia, ez tulajdonképpen azt jelenti ebben a kontextusban, hogy egy olyan kész forgatókönyvet kapunk, amit le tudunk fordítani, nem feltétlenül fizikai szintre, mert viszonylag kevés olyan helyzet van, amikor tényleg sárkányokkal vagy boszorkányokkal kellene megküzdeni, viszont nagyon sok olyan helyzet van, amikor a belső sárkányunkat vagy a belső boszorkányunkat kell átfordítani, ezt az erőt, ezt az energiát valami másba, és itt jön be az, ami a megoldás fókuszban már nagyon-nagyon jól működik, hogy a belső erőforrásaink mozgósításával tud ez megtörténni. Szinte minden stratégiának része az, szinte minden hős útjának része az, hogy jön egy segítő, egy külső vagy egy belső segítő, erről még később lesz szó, akivel összekapcsolódva tudjuk legyőzni a történetben fellépő ellenfeleket. Úgyhogy ebből a szempontból a hős elindul, ő nem egy tökéletes szereplő az útjának az elején, onnan tudjuk egyébként, hogy ki a hős a történetben, hogy ő az, aki fejlődik. Ha bizonytalanok vagyunk, hogy egy mesének ki lehet a hőse, és akkor itt engedjetek meg egy személyes megosztást, amikor a Só című népmesét olvastam, akkor először elbizonytalanodtam, hogy vajon itt a királyfi, vagy a királylány, vagy a király az, aki ennek a történetnek a hőse, és onnan úgy lehet megtalálni egy történetnek a hősét, hogy ő az, aki fejlődik. És méghozzá úgy tud fejlődni, hogy valamilyen segítővel összekapcsolódik. És akkor térjünk is rá ezekre a bizonyos erőforrásgazdag segítőkre, akik elképesztően fontos szerepet játszanak a hős útján, és abban, hogy ő a vágyott jövője felé tudjon haladni, és el is érje azt a történet végére. Ezek a segítők lehetnek külső vagy belső
segítők, és attól függően, hogy melyik szinten dolgozunk a történettel, értelemszerűen a külső segítőt, például egy táltos paripát lehet azt mondani, hogy valóban várom kívülről a segítséget egy táltos paripa formájában, de hogyha lelki szinten dolgozunk egy mesével, akkor minden ilyen külső segítő belsővé is válik, és innentől fogva a táltos paripa az egy bennem lévő erő, egy bennem lévő cselekvő erővé válik, és innen jön igazából az, hogy az ügyfél a saját ügyének a szakértője, legalábbis számomra ez a kettő nagyon szorosan összekapcsolódik, és ő tudja a legjobban megmondani, hogy melyik az az erőforrás, ami őt át fogja lendíteni, hogy melyik az a segítője, az a belső segítője, ami neki az adott helyzetben a legtöbbet tudja adni. Amit még a segítőkről érdemes tudni, hogyha külső segítőként érkezik egy történetben, tehát nem egy meglévő tulajdonsága a hősnek, akkor ő nagyon sokszor vagy egy állat formájában, egy öregasszony formájában, egy bölcsöregember formájában, egy tárgy formájában érkezik, és jellemzően úgy tudja előmozdítani a történetet, hogy segít a hősben lévő, meglévő erőforrást mobilizálni. Nekem ez is nagyon tetszik a mesékben, és ez is nagyon szépen összecseng azzal, ahogyan én a megoldásfókuszt a munkámban tudom használni, hogy a hősben, a történet hősében eleve benne van az a valami, amit vagy egy picit ki kell csiszolni, ki kell munkálni, vagy segíteni kell neki, hogy észrevegye, hogy felfedezze, hogy hozzáférjen, és hogy használatba tudja venni, és a külső segítők ebben tudnak többek között segíteni a hősünknek, hogy ezt a bizonyos szükséges erőforrást tudják benne mobilizálni. És ezt már korábban egy mondattal említettem, hogy az a nagyon izgalmas a népmesékben, hogy minden hőshöz pont az a segítő érkezik, akire az adott történetben szükség van. Például majd mindjárt egy picit kitérek a Világszép Nálcák kisasszony című mesére, ami egy viszonylag közismert történet, és ebben a történetben nagyon-nagyon sok olyan helyzet van, amikor megjelenik valamilyen segítő, és hogy ehhez a királyfihoz az adott helyzetben mindig az a segítő fog érkezni, akire az adott helyszínen vagy az adott helyzetben szükség van. És arra gondoltam, hogy ebben az előadásban előveszek egy szám szerint 4 olyan megoldásfókuszú alapvetést, amit nagyon sokat használok, akár coachingban, akár tréningben, akár csak a mindennapi működésemben, és összevetem ezeket az alapvetéseket a különböző mesékkel és különböző történetekkel, és azt nézem meg, hogy ezek az alapvetések hogyan tudnak megjelenni, vagy hogyan csengenek össze bizonyos történetekkel. Az első ilyen alapvetés, ezt nagyon gyakran használjuk, és idézett formájában is több szerzőtől így vagy úgy olvastam, hogy amire fordítjuk az energiát vagy a figyelmünket, az fog erősödni. Ez természetesen igaz a megoldásfókuszú történetekben is, hogyha egy hős elkeseredik, akkor az elkeseredése fog nagyobb teret nyerni, míg ha a vágyott jövőjét és a lehetőségeit tartja szem előtt, akkor egészen nagy dolgokra képes. A második ilyen előfeltevés, hogy ahhoz, hogy valamilyen megoldást találjunk, nem kell nagyon elmélyedni a problémában, nem kell ismerni minden részletét ahhoz, hogy haladni tudjunk. Ez szintén igaz egyébként a hősökre, viszonylag kevés, vagy azt kell, hogy mondjam, hogy nem is nagyon olvastam olyan népmesét, vagy olyan varázsmesét, vagy olyan történetet, ahol a hős hosszan elemzi a múltat, és a problémákat, és a nehézségeket, és töpreng azon, hogy ő miért került abba a helyzetbe, amibe, és kesereg. A hősök nem ezt csinálják, ők, ha egyszer elfogadták a kalandra hívást, akkor mennek, elindulnak az úton, és nem gondolkodnak azon, hogy majd hol fognak aludni, meg mit fognak enni, meg hogy fogják megoldani a mindennapi élet nehézségeit, hanem ha egyszer meglátta a lehetőséget, hogyha egyszer elindult a megoldás irányába, akkor nem mélyed el a problémában. Nem tekint vissza, nem kesereg a múlton, hanem használja azt, amilyen van, és megy előre az úton. Mindenkinek van vágyott jövője, a hősöknek aztán különösen, hiszen a legtöbb mese vagy a legtöbb történet úgy indul, és itt példaként már hoztam az előbb a Világszép Nálcák kisasszony, hogy a hős fejébe vesz valamit, és ő addig nem nyugszik, míg azt a valamit el nem éri. Ez különösen igaz azokban a történetekben, azokban a varázsmesékben, ahol ez a bizonyos valami, az a másik, egy másik én rész, vagy az ő másik fele,
És ilyen szempontból egyébként a varázsmeséket úgy tudjuk a legkönnyebben felismerni, hogy lakodalommal zárulnak, lakodalommal, beteljesüléssel, boldogan éltek, míg meg nem haltak, ásó kap a nagy harag, és a hősöknek valóban nagyon-nagyon sokszor ez a vágyott jövőjük, és fizikai szinten ez valóban egy pártalálás és egy házasság, de lelki szinten ez annak az én résznek a megtalálását jelenti, akivel én ki tudok teljesedni. És ilyen szempontból azt hiszem, hogy nagyon szépen érthető, hogy a mindenkinek van vágyott jövője, és a hősünk útra kell, milyen szépen találkozik egymással. És a negyedik ilyen megoldásfókuszú alapvetés, amit ebben a rövid előadásban így próbáltam belepréselni, az az, hogy fontosabb felismerni, hogy mi az, ami működik, mint azzal foglalkozni, hogy mi az, ami nem működik. Hát ez abszolút igaz a mesehősökre, hiszen ők abba az irányba mennek, és abból csinálnak többet, ami működik, és abszolút azzal foglalkoznak, amire építeni tudják a cselekvéseiket, a megoldási lehetőségeiket. Néha természetesen elbuknak, meg eltévednek, de ilyenkor is bennük van az, hogy oké, akkor abba az irányba menjünk tovább, ahol valami működőt találtunk. Vagy ha visszatérnek a múltba, akkor nagyon sokszor valóban azt nézik meg, hogy mi az, ami korábban működött, és abból próbálnak valahogyan többet beépíteni. És akkor végigmegyek röviden ezen a négy alapvetésen, illetve a négy alapvetéshez kapcsolódó egy-egy történeten, és sajnos nem lesz idő, hogy elmondja magát az egész történetet, de ha valaki megnézi a felvételt és szeretné elolvasni a mesét, akkor nyugodtan írjon rám, és örömmel átküldöm. Amire fordítjuk az energiát, az fog erősödni. Nekem ehhez a megoldásfókuszú alapvetéshez az egyik legjobban kapcsolódó történet, az egy búrját mese, a Böhönről, vagy Böhünről, Böhün-Höbünről szól, aki egy vadász, és azt érdemes róla tudni, hogy ő minden apróságban, ami az útjába kerül, meglátja a lehetőséget. És a történetben egyébként a figyelme és a bizalma révén ezek a látszólag vagy elsőre értéktelennek tűnő tárgyak valóban értékké fognak válni. Röviden arról szól ez a történet, hogy Böhön a vadász az apjától, meg annak a nagyapjától, meg annak a nagyapjától hallott tanítás révén ilyen nagyon különös szokásokat követ, ahogy halad az útján, minden talált tárgynak különös értéket tulajdonít, és bármit lát meg az út szélén, legyen egy száraz, elszáradó bokor, vagy egy rozsdás bicska, felveszi, és azt mondja, hogy bármi legyen, gazdagít. És a környezet egyébként ezt furcsálja, de Böhön nagyon derűsen gyűjtögeti ezeket az apróságokat, és amikor veszélybe kerül, akkor pont ezek az értéktelennek tűnő, vagy mások számára értéktelen dolgok segítik ki a bajból, és minden, amire korábban figyelmet fordított, később hasznosul az ő életében, és végül egyébként jól ér véget a történet, sikert és megbecsülést ér el ez a bizonyos vadász, és egyrészt ez a mondat válik erőforrássá az ő életében, hogy bármi legyen, gazdagít, másrészt pedig azok az apróságok, amiket összeszedett egyesével, különleges szerepet fognak betölteni az ő útján. A második ilyen előfeltevés az, hogy a megoldáshoz nem kell ismerni a probléma részleteit. Ide egy olyan történetet hoztam, ami nem egy varázsmese, hanem egy novellamese, és ez a novellamese, nincsenek csodás elemek, és itt nincsen olyan fajta varázslatos elem, mint a táltos paripa, vagy a gonosz boszorkányok, vagy éppenséggel nincs lakodalom a végén. Ez a novellamese, ez egy hétköznapi történet egy emberről, egy öreg emberről, akit elsodor egy folyó, és ez a bizonyos öreg ember a meglévő erőforrásait a meglévő erőforrásai vannak próbára téve, és ő ezeknek a segítségével menekül meg ebből a szorongatott helyzetből. Azt érdemes tudni, hogy ez az öreg ember, amikor bajba került, ugye elsodorta a folyó, akkor ő nem harcol, nem analizál, hanem elfogadja azt, ami van, és együtt mozog ezzel a folyamattal. Magában a történetben egyébként egy idős ember a főszereplő, aki nem tudjuk hogyan, és nem is lényeges, hogy hogyan, de egy erősen sodró folyóban találja magát, és ahelyett, hogy kifárasztaná magát, vagy küzdene a sodrás ellen, vagy elkezdené keresni annak az okát, hogy miért nem tud átjutni a vízen,
vagy egyáltalán elveszteni a hitét, vagy a bizakodását abban, hogy ő innen ki fog kerülni. Ilyen valódi jelenléttel van jelen, figyel, kivárja a megfelelő pillanatot, és a megfelelő ütemben sodrodva a folyóval kivárja azt, amíg egy olyan szakaszhoz ér, ahol már könnyebben ki tud jönni a vízből. És ő nem harcol, nem próbál megküzdeni, hanem együtt mozog a természettel, van egy ilyen bölcsesség, van egy elfogadás, és van egy megfelelő idézítés ebben a történetben, és így tulajdonképpen megmenekül. És ez az öregember és a folyó, ahogy mondtam, ez egy novella mese. Itt a segítők, akinek igazából nincsenek külső segítők, hanem az öregembernek a tulajdonságai, a tapasztalata és a jelenléte az, ami őt kihozná ebből a nehéz helyzetből. A harmadik előfeltevés, hogy mindenkinek van vágyott jövője, nekem talán ezt volt a legkönnyebb párhuzamba állítani a népmesékkel, mert tényleg az van, hogy minden hős azért indul el, mert a fejébe vesz valamit, és ez a valami, amit a fejébe vett, ez az ő vágyott jövője, amiért elképesztő próbákat állnak ki időről időre. A Világszép Nátszál kisasszony című történetben a királyfi képzeletében él egy vágyott jövő, amit egy nátszálba elzárt lány testesít meg, aki a leges-leges legszebb a világon. És ez a vágyott jövő vezeti és mozgatja ezt a királyfit még akkor is, amikor akadályokba ütközik, és hogy nem tudom, mennyire ismeritek ezt a történetet, érdemes egyébként elolvasni, Benedek Eleknek is van egy ilyen Világszép Nátszál kisasszony története, de hogy elképesztő akadályokba ütközik, kezdve attól, hogy öregasszonyokat kell megkeresnie a sűrű sötét erdőben, el kell jutnia a napnak a fényes pitvarába, el kell onnan hoznia egy arany sugarat, hogy a Fekete-tenger 77. szigetén világítani tudjon. És bár van egy táltos paripa, aki segíti az útján, de lezuhannak egy hiba miatt, egy eltévedés miatt, lezuhannak a föld alá, ahol éjszakákat és nappalokat kell a vaksötétben eltöltenie, de hogy végig ezekben a nehéz helyzetekben az a bizonyos vágyott jövő ott lebeg az ő szeme előtt, és segít túljutni ezeken az akadályokon. Egyébként ez egy nagyon hosszú történet, és nagyon tanulságos, hogy a különböző helyzetekben milyen erőforrásait tudja használni, és itt vannak külső segítők, és hogy ezek a külső segítők mindig a megfelelő pillanatban segítenek neki átbillenni az adott helyzeten. És végül a negyedik ilyen megoldásfókuszú előfeltevésünk az a fontosabb felismerni azt, ami működik, mint azzal foglalkozni, ami nem működik. Ide is egy olyan novellamesét, vagy egy olyan egyszerűbb történetet, egyszerű mesét választottam, ami a homokszemek meséje, a homokszemekhez kapcsolódik, és itt igazán nem is személyek, nem szereplők, nem emberekről szól ez a történet, hanem egy folyóról, és a folyó nem ragaszkodik ahhoz, ami nem működik, hanem felismeri azt, hogy mi az, ami új, ami hatékonyabb megoldás legyen, és elfogadja azt, hogy most valami mást kell csinálni, mint amit eddig csinált. Röviden a történet arról szól, hogy van egy folyó, ami halad az útján, és szeretné folytatni az utat, de egy sivatag tárul fel előtte, és a megszokott sodrás, a megszokott módon való haladás nem működik, mert a sivatagban elpárologna a folyó, és nem jutna át rajta. És kétségbe esik a folyó elsőre, de a szél segítségével ráébred arra, hogyha elengedi önmagát, tehát elengedi az itt nem működő működést, vagy az itt nem működő mintázatot, és a párolgással felemelkedik a felhőkbe, akkor esőként újra leesve folytathatja útját a sivatagon túl. És ez is egyébként egyfajta nagyon erős rezilienciát mutat. Ez arról szól számomra ez a történet, hogy hogyan lehet egy megváltozott élethelyzethez alkalmazkodni, és hogy hogyan lehet tovább menni akkor, hogyha a régi módszerek nem működnek. És maga a megoldás fókusz úgy jön számomra ebbe a történetbe, hogy elkezdünk abba gondolkodni, amiben eddig nem, és mivel amit eddig csináltunk nem működik, elkezdünk olyasmit keresni, ami helyette működhet. Pillanatra visszautalnék még a varázsmagok történetére. 4 előfeltevést, vagy 4 olyan megoldásfókuszú alapvetést hoztam, amit szerettem volna összevetni a népmesékkel. Számomra a varázsmagokban mindez a 4 benne van,
és bízom benne, hogy hasznos volt meghallgatni nektek a mesét, hogy van olyan önreflexiós kérdés, amivel így elindulva tovább tudjátok gondolni, vagy akár találtok ti magatok olyan kérdéseket, ami nektek ezeknél akár hasznosabb lehet, és bízom benne, hogy a másik 4 történetben is volt olyan gondolat, ami egy picit közelebb hozza hozzátok a megoldásfókuszon keresztül a népmeséket, vagy a népmeséken keresztül a megoldásfókusz. Talán oda-vissza működhet mind a kettő. És hát nincs más hátra, mint egy mese formulával lezárni ezt az előadást. Én bízom benne, hogy mindenki boldogan él, és tovább tudja vinni azokat a felismeréseket, amit akár ebből a rövid előadásból, akár ennek a tovább gondolásából meg tud születni bennetek, és köszönöm szépen, hogy aki végighallgatta, vagy aki végignézte így ezt a felvételt, hogyha lesz bármi kérdés, vagy fölmerül bennetek valami, amit is szívesen megosztanátok, akkor az elérhetőségeimen megtaláltok, szeretettel várom. Akár a visszajelzéseket, hogy mi az, ami megfogott, hogy mi az, ami így valami új szemléletet, vagy valami új nézőpontot hozott be akár, vagy úgy is kérdezhetném, hogy mi lett más így, hogy ezt az előadást meghallgattad, és hogyha bármi kérdés van, vagy bármi, amiről mégis szívesen beszélgetnétek, akkor nyugodtan keressetek meg. Köszönöm szépen!